Sziasztok! Biztos ti is találkoztatok már azzal a problémával, hogy mit is kezdjetek a gyönyörű, de néha bizony elég hosszú magyar szavakkal. Hát, most ezt fogjuk megfejteni. Igen, pontosan erről van szó. Mi a teendő, amikor egy ilyen szót kéne elválasztani a sor végén? Tudom, elsőre ijesztőnek tűnhet, de higgyétek el, van benne logika, és nem is olyan bonyolult, mint amilyennek látszik. Na, akkor vágjunk is bele. Az egésznek a kulcsa egyetlen nagyon fontos dolog, a szótagolás. De mit is jelent ez a gyakorlatban? A lényeg igazából annyi, hogy a szavakat pont ott vágjuk el, ahol a szótagok találkoznak. Tudjátok, ahogy kiejtjük őket. Minden szótagban van egy magánhangzó, szóval a legjobb, ha a fülünkre hagyatkozunk. Itt is van egy jó kis példa. Kapuk. Figyeljetek, ahogy mondom. Kapuk. Érzitek? Pontosan ott van a szünet, ahol a szótag véget ér. Ugye, hogy logikus? Vagy nézzük ezt. Kerék. Próbáljátok ki ti is. Kerék. Látjátok? Az elválasztás is pont így történik. Na, ez az alapszabály, amire építhetünk. Oké, ez eddig szép és jó. De mi van egy olyan szóval, mint a rendőr? Ha csak a kiejtést nézzük, akkor logikus lenne, hogy rendőr, nem? Hát itt jön a csavar. Ez egy nagy kivétel. Itt ugyanis van egy még erősebb szabály. A rendőr szó nem csak egy szó. Ez egy összetett szó, ami két különálló szóból jött létre. Rend plusz őr. És ez a tény mindent felülír. Szóval a kulcs a következő. Az összetett szavakat mindig az alkotó szavak határán választjuk el. Teljesen mindegy, hogyan hangzik. Itt a jelentés a király, nem a kiejtés. A feladat tehát az, hogy először mindig azt nézzétek meg, hogy egy szó összetette. Vegyük a vasút szót. Látjátok benne a két kis szót, vas és út. Így aztán csak is vasútként választhatjuk el, a vasút pedig hát az egyszerűen hibás. Így van, szóval megvan a két legfontosabb szabályunk. Most pedig nézzünk meg pár apróságot, pár különleges esetet, hogy tényleg profik legyetek. Biztos tudjátok már, hogy a magyarban vannak ezek a furcsa, többjegyű mással hangzók, mint az sz, a gyö vagy a csö. Na most a trükk az, hogy ezeket egyetlen betűként, egyetlen hangként kell kezelni. Ezért szentségtörés lenne őket szétszakítani elválasztáskor. Nézzétek csak ezt a pár példát. Kucsi. A csö egyben marad, tehát kucsi. Vagy agya. A gyö szintén egy egység, szóval agya. És persze a város esetében is. Város. A szö együtt költözik a következő sorba. Jó, de mi van akkor, ha egy ilyen betűből kettő van egymás mellett? Mondjuk a szóban asszony. Itt két C van. Mit csinálunk? Hát a megoldás szerencsére pofon egyszerű. Ilyenkor pontosan a kettő között vágjuk el. Tehát asszony. Így mindkét rész megkapja a maga szét. És tulajdonképpen ennyi az egész. Ezzel már szinte mindent tudtok, ami a helyes elválasztáshoz kell. Na de ismételjük át gyorsan a lényeget. Tehát a 3 aranyszabály. Először is kövesd a szótagokat, ahogy hallod. Kapu. Másodszor, ha összetett a szó, az alkotó elemeknél vágd el. Rendőr. És harmadszor a gy, sz, cs és a többi hasonszőrű betű, szent és szérthetetlen mindig együtt maradnak. Ha ezt a 3-at megjegyezed, nagy baj már nem lehet. Ugye, hogy nem is volt olyan vészes. Az egész mögött egy tiszta, világos logika van. És most már tényleg csak egy dolog maradt. És ez pedig nem más, mint a gyakorlás. Most rajtatok a sor. Használjátok, próbálgassátok, és ami a legfontosabb, ne féljetek hibázni, csak így lehet igazán megtanulni. Nagyon köszi, hogy itt voltatok velem, remélem tudtam segíteni. Sziasztok!